Mi mindenre figyeljen, amikor nyilászárót vásárol? Köszöntöm Önt! Összeszedtünk néhány tippet, hogy mikre kell figyelnie. Ne nyilászárót válasszon elsősorban, hanem céget. Győződjön meg róla, hogy hosszú távon is működőképes lesz. Legyen a kereskedő a téma szakértője. Ne csak az árakat és kedvezményeket figyelje, mert azok legtöbbször megtévesztőek. Figyeljen az ablakok szigetelésére, de azt is vegye figyelembe, hogy egy bizonyos szint fölött nem érdemes tovább szigetelni, ugyanis nem fog megtérülni a költsége. Vegye figyelembe az ablakok méretét, ugyanis műanyag ablakoknál jóval kisebbek a gyártási korlátok. Figyeljen arra, hogy az árajánlat legyen bontott, részletes, átlátható. Vegye figyelembe a biztonság kérdéseit is. A műanyag, fa, illetve acél bejárati ajtók különböző biztonsággal bírnak. Bejárati ajtó választásnál fontos, hogy a bejárati ajtó hova fog kerülni. Lépcsőházi bejárati ajtónak az acélajtót javaslom, mely biztonságos, ám nem hőszigetelt. Kültéri bejárati ajtónak a műanyag, illetve a fa nyilászárót ajánlom. A bejárati ajtók biztonságát az üvegezés felülete ronthatja. Minél nagyobb üvegfelület van egy bejárati ajtón, annál rosszabb a biztonsági fokozata. Kérdése van? Keressen minket bizalommal, telefonon vagy személyesen bemutató termeinkben. Térjen be hozzánk! Viszontlátásra! A bejárati... átlátható részlegre... Ne nyilászárót vásároljon, hanem...